a nagyágyú. Egyetemre jár. Elektronika szak. Az buli. Jól jöhet még egy értelmiségi a kommandóba. Ez Malagita, a barna övesünk. Idén már fekete leszek. Mindent látott. Jackie Channel, Bruce Lee-val, mindent. Da Castos, már Da Castos. Az a legújabb álca harci művészetekben. Látta a legerősebb napot? Mit csinálsz, gyerek? Ülj már le, csak felhívod ránk a figyelmet. A fene sem belépte. Baszavótál. Torrente, ha nem tudod fékezni a srácokat, menjetek máshova. Jól van, Manolo, ne haragudj, hozzá még egy viszki. Ha? A te korodban én is ilyen mozgékony voltam, de én nem affektáltam ennyit. Izomból dolgoztam. Na, ide figyelj. Nekem elhihetett, tudom, mit beszélek. A karate, a cuikú, lótúró sem ér, ha valaki tökön akar rugni. Engem senki se tud tökön rugni. Felveszem a hajlított laterális pozíciót, bezárom a szöget, és egy gyors csípőfordulattal bank! Demóbunyó. Rúgjon tökön, Torrente. Nem normális ez a Malagita, igaz? De, csinálj. Kimiskárollak, gyerek. Úgysem tud, edzésben vagyok, meg aztán ez a testtartása kellő koncentrációval összehúzza az izmokat, és behúzza a nemi szerveket, meg a herezacskót a hashártya alá. A hasfal pedig olyan kemény lesz, mint a deszka. Megmondjam, meddig fog felhúzódni. Vigo! Na, ugye mondtam. Jó van, Manolo, jó van, gyerünk is csátok, Kifelé, Jó innen! van, megyünk már. Ha bejáratnál, kifizetik, tűnés!